Na hello, bello, sziasztok! Ilyen se volt még. Ez egy origami videó lesz a csatornán. Megmutatom, hogyan kell ilyen nagyot csattanó lapot hajtogatni. Egyébként nagyon könnyű, nem lesz nehéz, nem kell hozzá ragasztó, csak egy A4-es lap. Az a lényeg először is, hogy így tartsátok magatok előtt, inkább így csinálom, és pontosan élezzétek le. Álljatok, bocsánat, kimerem a kamerából. Nem tudom, mit rakjak oda. Edzőgép megteszi. Minden egyes hajtást jól le kell élezni, hogy majd gyorsan és erőteljesen tudjon szólni. Minden kétszer körömmel le szoktam élezni, de ez egy nem annyira nehéz változat. Pontosan itt látjátok ezt a csíkot, és itt ezt idáig rá kell hajtani. Várjatok, ez is pici időt vesz igénybe nekem. Nem gond, ha nektek is. Ha csináljátok utána, vagy ha csak így nézitek. Szóval itt ezt leélezzem erősen, és itt megint, itt így ráhajtjuk. De fordítva csinálom, hogy nektek jobb látszódjon. Meg ugye van egy barátom, és a csatornája neve, egy kis promóció, Olcsika 649, iratkozzatok fel őrá is, ő is ilyen videókat gyárt, csak egy picit másokat, mint én. Ő nem gameplayes csatornát vezet, meg nem origámizós, ami most fog felmenni, hanem inkább ilyen, nem tudom. És hirtelen nem tudom elmondani, milyen videókat gyárt körülbelül, de hát igen, itt jön, amit sokan nem szoktak érteni, hogy ezt hogyan kell. Itt ne ezt fordítsátok be, mert akkor én úgy szoktam, hogy darabonként fontos, hogy ez tilos leélezni. Mert ha leélezed, akkor nem fog szólni. Ugye? És ha megkaptad ezt a formát, most már csak meg kell igazítanod, körülbelül hogy ilyen legyen. Látjátok? És inkább ilyen közepes, vagy így meg kell rántani, és ilyen erős hangja lesz. De ha megint szeretnétek, akkor úgy kell meghajtani, hogy ez ugye visszahajlik, ezt így meg kell hajtani, utána itt félbe, és szintén így a fordítva. Aztán szintén ugyanezt meg kell tenni. Most valami nekem nem jó. Most is. Na szóval az a lényeg, hogy ugyanúgy vissza kell hajtani. És ennyi a lényege. Leteszteltem valami 88 decibel, ha jól hajtod meg, akkor tudja a 88 decibelt. Odaírták mellé, hogy 100 decibel, amikor én is kipróbáltam, de nagyon kamu.
Ezt én sajátosságból tapasztaltam ki. Van róla már pár videó, kiderült, de viszont nagyon-nagyon szól. Hát nem így, ha olyan béna vagy, mint én, de nem az asztalnak vágod neki, ahogyan én. Csak én próbálom. És hát így. Nem túl nagy dolog, de viszont ha havert kell megprankelni, akkor abban jó a tutifix. Abban tutifixen 100%-ban jó, hogy tudod, oda súnyogsz mögé, megfogod ezt így, ezt már kipróbáltam, oda súnyogsz mögé, és akkor amikor odaérsz, például beszélget valakivel, és amikor odaérsz, így mellette így csinálsz egy ilyet. Ez valamiért jobban szól. Szerintem ez jobban van meghajtva, vagy nem tudom. Szóval mondom, hogy azért nagyon hangos. Beltérben nem ajánlom használni. Abszolút nem, mert kiszakítja mindenkinek a dobhártyáját. Itt egy jobban meghajtott. Ez 88 decibelt tud elvileg. Én nem tudom, hogy ez igaz, de ez a videó ennyi lett volna. Na ciao!